Üdvözlöm a Miskolc Televízió nézőit, ez itt a Basszus Kulcs. Az új évben egy picit új vizekre vesztünk, most a rap és a hip-hop kerül előtérbe, a vendégünk pedig Júró Szabolcs. Hát akkor szervusz, üdvözöllek! Hello, sziasztok! Hát a legfontosabb kérdés talán, hogy hogy vagy, mennyire érintett téged a Covid, mennyire voltál benne, esetleg megbetegedtél, vagy hogy alakult az életed ilyen tényleg? Hát köszönöm szépen, most viszonylag jól. Egyébként nem tudok róla, hogy átment rajtam vagy sem, tehát mióta ez az egészben, már most egy negyedik hullámban vagyunk, azt hiszem benne, így teljes mértékben tünetmentes vagyok, tehát hogy valaha volt-e vagy sem, nem tudom, tehát az egészségügyi szempontok szerint vagy az egészségemet, azt igazából azt nem viselte meg, a cserébe a zeneit ugyebár. Na, ha mesélj, akkor erről rögtön a tárgyra tértél. Igen, hát hogyha már ide jöttünk valamiért. Nyilván persze nehéz ez, meg nem olyan jó, mert hiába tényleg otthon átviseltük, meg lehet benne dolgozni, meg azért, hogy így korlátozottan helyekre, de azért a koncerteket eléggé megfogta, tehát hogy azért alapvetően egy aktívan koncertező zenekar vagyunk, nagyon-nagyon sok koncertet le kellett mondani, tehát az elmúlt két évben szerintem ilyen 20 koncert felett van, amit le kellett mondani, és ugye utána korlátozások, amiatt se lehet menni, utána megint lehet menni egy cseppet, aztán most így megint nem, de most meg, hogy megint erősödik ez az egész, meg hogy ugye negyedik hullám, most már így körülöttünk is egyre több ilyen megbetegedés, meg mit tudom én, és amiatt is kellett lemondani, úgyhogy inkább ez az, ami megvisel engem ugye a Covid-ban, tehát ez a mehetünk is, nem is, menjünk is, nem is, merjünk, nem merjünk, a közönség is vagy eljön, vagy nem jön, tehát hogy ez az ilyen felemás, hogy na vajon mi lesz jövő héten, fogalmunk sincs. Igen, talán ez a legnehezebb benne, egyrészt, hogy ugye amikor főleg voltak szigorú korlátozások, akkor az egyik legfontosabb dolgot az életünkben a szabadságunkat vett el, másrészt ez a bizonytalanság, ez meg aztán főleg nyírja az ember idegeit, meg pénztárcáját, meg mindenét. Hát így van, tehát tényleg, hogy te is mondod, az egészben a legrosszabb szerintem a tudatlanság ezzel az egész vírussal kapcsolatban, hogy nem tudjuk még, hogy mire is, hogyan kell reagálni, meg hogy tényleg mi lesz majd legközelebb. Tehát gondolkodásodban, mentalitásodban hozott változást az elmúlt bő másfél-két év? Hát olyan szinten esetleg, hogy egy cseppet jobban megtanultam értékelni azt, ami van. Tehát család, barát, tehát az igazi kapcsolatokat, ugye teljesen beszorult mindenki az online térbe, ami azért mégsem olyan, mint hogyha elmegyünk valamerre, leülünk együtt, beszélünk személyesen, hanem, tehát ez az nem olyan. Tehát hogy ezeket megtanultam szerintem jobban értékelni a személyes találkozásokat, a személyes kontaktokat, a valódi barátságokat, a valódi beszélgetéseket, tehát ebben mindenféleképpen igen. Amióta azért a korlátozásokat viszonylag feloldották, vagy most már szabadabban élhetünk, meg tudod ezt valósítani, ami korábban csak terv volt, akár hogy na akkor most itthon kell ülnöm, és tényleg négy fal közé vagyok szorítva, de ha majd szabadabb lesz az élet, akkor sokkal többet fogok találkozni családtagokkal, rokonokkal, barátokkal. Ezt a valóságban most már a gyakorlatban meg tudod valósítani, hogy mit tapasztalsz? Persze egyre inkább, meg igazából én előtte is, tehát mielőtt voltak ezek a korlátozások is, úgy éltem, hogy igyekeztem tényleg mindent, amit lehet személyesen, meg tehát találkozni az emberekkel, menni mindenfelé, szórakozni koncertekre, akár én megnézni egy koncertet, vagy akár a sajátunkra. És ugye most, hogy megint ugye elengedték a dolgokat, nyilvánvalóan megint törekszem erre is, és én úgy gondolom, hogy azért ezt tudom is tartani, tehát hogy nem tartom magam a négy fal között, hanem ahol lehet, azért megyek. Nyilván a járványhelyzet jelenléte miatt kérdezősködöm most erről a témáról, meg hát ugye készült egy dalod, ahhoz pedig egy klip, ez pedig a Szörnyek, ami ehhez a témához vág, bár azért van benne ott azért társadalomkritikától kezdve minden, de hogy az apropót az ugye maga a járványhelyzet adta. Hogyan készült ez a dal, mennyi idő alatt írtad meg, illetve mesélj nekem kérlek egy kicsit a keletkezési történetéről. Igen, ez a Szörnyek című dal. Ezt egy Morre nevű csávú csinálta, csávó, egy beatmaker fazon készítette az alapját, és nálam nagyon gyorsan mennek egyébként az alkotói folyamatok, tehát hogy valamit elkezdek írni, és akkor az vagy megírja magát, és akkor fél óra, óra, és akkor utána nyilván azért csinosítgatod egy cseppet, kipofozod, hogy tényleg minél jobb legyen, hogy a szótagszámok, a
mondani, hogy tényleg azt írtam bele, amit igazából mondani akarok, hogy nem csak ilyen hirtelen felindulás és aztán átgondolnám. Tehát, hogy alapvetően az egésznek a váza az mindig rémesen gyorsan megvan. Utána persze rendbe kell rakni, tehát az még egyfajta ilyen 2-3 hét akármennyi, de ez meg volt gyorsan, mert nagyon nagy, hogy is mondjam, divatja meg keletje volt akkoriban annak, hogy jöttek elő a mindenféle előadók és zenészek azzal, hogy mindenki maradjon otthon, mindenki vigyázzon magára, mindenki vigyázzon a másikra, és nyilván persze ezek fontos dolgok voltak, hogy feljük erre a közönségünk figyelmét, viszont én akkor is úgy gondoltam, meg hát most is úgy gondolom, hogy ezért van ennek az egész járványhelyzetnek ugye egy sokkal mélyebb társadalmi parája, és egy inkább erre szerettem volna felhívni a figyelmet ebben a dalban, mert elmondták már tényleg 20-30-an, 100-an, hogy maradjatok otthon, vigyázzunk magunkra, amit tudom én meg inkább úgy gondoltam, hogy oké, persze maradjunk otthon, nagyon fontos, tehát én is ilyen hashtagekkel láttam el minden platformon, ahol megjelent, de inkább arra akartam fejlődni, hogy oké, most otthon maradunk, meg mit tudom én, meg átvészeljük, de azért őrizzük meg az értékeinket, őrizzük meg a családunkat, a barátainkat, mindenkit, tehát, hogy és egy megint egy olyan fura, mint a karácsony is, amilyen szokott lenni például, hogy az ember mindig csak akkor gondolkodik egy cseppet, hogy a szeretteink, a barátaink, na ezzel mi lehet, azzal mi lehet, hogy itt is most nem csak azért kéne foglalkozni egymással, meg magunkkal, mert hogy úristen, lett egy ilyen dolog, ami még eddig soha nem volt, vagy most éppen van, hanem azért, mert amúgy is fontosak. Na akkor most nézzük meg, hogy ezt hogy fogalmaztad meg a dalban, következzék a szörnyek. Mi sohasem vetemednénk arra, hogy elhallgattassuk azokat, akik nem értenek egyet. Így múlik ki minden, tépjünk sorszámot. Karrier család, karrier rossz lányok. Minden döntésünk egy újabb ásó nyom. Soha nem talál haza, akinek folyton máshol jó. Miután szaladnál, elhúzd a kötélen. Marionett bábú vagy, nincs új lenyomat a töltényen. Bankok, multik, trendek meg fények, de a fejekben sötétség új. Mikor kezdtél el egyébként zenélni? Ugye van zenekarban is játszol, meg van egy szóló karriered, de magával a zenével mikor kezdtél el foglalkozni? Hát nekem az első ilyen zenéhez köthető emlékeim, és most valószínűleg sokan ki fognak nevetni, de akik ismárnak, azok nagyon jól tudják, hogy
hogy nekem három lány testvérem van, és hát nyilvánvaló nincs volt, hogy, hogy ilyen Backstreet Boys NSYNC és a többi vonalon indult el a gyerek. Mondom, hogy nincs könnyű életed. Mondom, hogy nincs könnyű életed. Nem, nincsen. Na, de a viccet félretéve, tehát nem az első ilyen élmények, amik úgy meglöktek, hogy hú, hát már pedig rap zene van, az az, hogy feltűnt egy bizonyos Subbase Monster. És te fixen nekem tudom, hogy ő volt az első csóker, azt mondtam, hogy hát, haver, tehát ez iszonyat, ez nagyon jó is. Voltam talán 10 éves, és akkor karate edzésre jártam, és volt egy barátom, Kalafusz Alex, talán még nagyon emlékszek, pedig már szerintem, hogy 15 éve biztos nem beszéltünk, és ő már idősebb volt, mint én, meg hát nyilván most is idősebb, és mutogatott nekem kicsit mélyebb dolgokat is így, hogy hát nem csak ő van, meg kicsi G, hanem figyelj csak, és akkor adott nekem ilyen cipőmárkás rap jam kazettákat, azt, aki nyilván vágja a hip-hopot, azt tudja, miről beszélek, rímel valahogy lila rap jam, és akkor ugye kezdtem egyre mélyebben beleásni magam, és tökre tetszett, és akkor elkezdtem nyilván ilyen nagyon bugyuta, ilyen kettősoros rappeket írni, és örültem neki, hogy hát már pedig én dalszöveget írok. Aztán ez így valahogy megmaradt mindig, és végig kísért középiskolától kezdve mindenhol, de úgy igazán komolyan, hogy na most már pedig itt repzen van, ez valahol a középiskola, ilyen első évei, hogy megismerkedtem egy pár sráccal az Avason, ők is pont ilyesmiben mozognak, csináljunk valamit, találjuk, és akkor nyilván 1000 millió gagyirebb bandát kitaláltunk, és csinálgattuk, próbálgattuk, hát de nyilván mindennek ez az alapja, hogy próbálod, csinálod. Kell ez az avasi, vagy kellett ez az avasi közeg ahhoz, hogy egyre jobb szövegeket tudj írni, illetve hogy ebben a színában el tudj mélyülni igazából, mert már bocsánat, hogyha így sarkítok, de hogyha mondjuk a Rózsadombon nősz fel, akkor nem biztos, hogy megérint, vagy érintenek olyan, vagy érnek olyan hatások, amiknek sugallatára ilyen szövegek lesznek. Persze, tehát hogy a hip-hop zene az alapvetően ez mindig is erről szólt, a nyomorról, a nehezebb sorsokról, a lázadásról, hogy valami mellett nagyon kiállsz, vagy valaminek nagyon nekimész, és hogy tényleg kendőzetlenül elmondod azt, amit gondolsz. És persze nyilván kellett hozzá, hogy pont az Avasonak adjuk össze ezekkel az arcokkal, mert miről szólt minden akkoriban is? Semmi, felmentünk az Avasra, nyomtuk a játékot, lementünk a pingpong asztalhoz, szórakoztunk, lent voltunk, játszótér volt, lakótelep volt, barátok, és akkor ott voltunk egyre többen, több látásmód, több látószög, több sztori, együtt belekeveredtünk minden bolondságba is. Persze ezek kellettek, ezek az impulzusok, ezek az ingerek ahhoz, hogy egyre jobban is, egy mélyebben bele tudjunk menni ugye a dolgokba. Hogyha egy szóban kellene megfogalmaznom a repzene lényegét, akkor nekem elsőre valamiért az jutott eszembe, hogy kritikus. Mert hogy kritikus a társadalommal szemben, a mainstreammel, az általánosan elfogadott talán normákkal, értékekkel szemben, nem biztos, hogy pontosan fogalmazok, minden esetre azt látom, hogy egy tükörképet mutat az emberek számára, és nem biztos, hogy mindig szépet látunk benne. Hát nem, persze, és ugye ezt a legnehezebb elfogadni szerintem, pontosan ezért van az, hogy ez a hát nem is tudom, minek nevezzem, underground, old school, boom bap, vagy milyen rap, tehát hogy pont ezért nem is annyira népszerű szerintem, tehát jó, ma már mindenki hallgat rap zenét, mert folyik mindenhonnan, ugye médiából is most hétről hétre látjuk ezt, hogy megy, de azért az mégsem olyan, tehát hogy ez nem az a valódi hip-hop, amiben és amiről igazából a hip-hop szól, tehát ez már valami teljesen más, tehát amikor márkaneveket sorolunk fel, meg csak flexelünk, az nem hip-hop. Kinél, vagy kiben inspirálódsz? Vannak olyan külföldi, illetve magyar előadók, akik számodra a best of-ok, illetve akiknek akár a szövegeiből, akár a megjelenéséből, mondani valójából, bármiből tudsz táplálkozni? Hát igazából talán két produkciót tudok így megemlíteni, ami tényleg gyerekkorom óta elkísért, tehát fantasztikus, ő egyértelműen, tehát ő tényleg a csont neki megy mindennek, és ő tényleg tutiba a trút, meg rajta kívül egy szerintem nem közölt sáv, NKS, akik tényleg több mint 20 éve tartják ugyanazt a fajn underground rapet, és nem tudsz bennük csalódni, tehát hogy ők azok, de nem is a megjelenésük, vagy a szövegük, vagy a stílusuk, hanem az, hogy milyen határozottan tudják magukat tartani ahhoz, amik ők valójában. Tehát önazonosak tudnak maradni. Teljes mértékben. Folyamatosan mennek egyébként a sorok a fejedben, tehát a szövegírás az gyakorlatilag 0-24 órában történik? Persze, egyértelmű, tehát akármerre járok,
tehát az egész világot úgy kell elképzelni az én fejemmel, mint egy videóklip, hogy mindig megy benne valami zene, mindig kattog valamin. Aztán, mint úgy jobb megérzek, úgy összegyűlök a fejemben 2-3 sor, tehát régen elővettél egy füzetet, egy tollat, most bepötyök a telefonba, felmondott hangrögzítőbe, de igen, tehát folyamatosan mindig megy valami a fejemben egyértelműen, igen. Esetleg van olyan, hogy központi üzenet megvan, tehát megvan egy magva a mondani valónak, és akkor aköré írod a szöveget, vagy ez most ilyen nagyon improvizációs, hogy jönnek a sorok, a rímek, és akkor egyszer csak lesz belőle. Hát érdekes legyen ez a kettőnek egyébként, mert főleg zenekarra jellemző az, hogy igen, vannak fix topikok, mert ugye ezzel csak öten vagyunk, ott öt embernek a gondolatával kell kezdeni valamit, és hogy ott van az, hogy sokkal tematikusabban írunk meg valamit, vagy írok meg valamit, még ugye a szóló dolgaimnál meg inkább ilyen érzések, amik úgy előjönnek, arról ugye elkezdek írni, és akkor nyilván köré írom a többit, hogy ezért mégiscsak kerek legyen, de ott nem is nagyon vannak ilyenek, hogy ilyen megfogott témák, hogy na most akkor írjunk egy dalt a piros pulóverekről, hanem ott úgy tényleg így jönnek, ahogy mondod, ilyen sokkal improvizatívabbak, és sokkal ösztönösebbek. Nem régiben, pár héttel ezelőtt jelent meg az új klipped, ennek pedig az a cím, hogy a Velem Együtt Nőtt Fel a Telep. Így van. Következzen akkor most ez a klip, és akkor utána majd beszélgetünk még erről. Néje, a következő című dalom lesz a Velem Együtt Nőtt Fel a Telep. Yes! Imádlak Miskolc, nekem te vagy minden egyben. Az első szerelmem, s azóta életem szerelme. Te vagy bennem a mocsok és a költői szívi. A city, ki minden köncsepemet hazaviszi. Te minden tudsz rólam, együtt nőttünk fel a gyékában. Neked köszönhetem azt, hogy lefolyik a vénában. Soha nem tréfáltam ki, ennek se kellett mentem. Hiszen egy emberként mindig ott álltál mellettem. Te szültél az első dolog és hitelmesség az utolsó. De együtt csináltuk mindent, amikor tudtuk sok el. Mikor a végén senki sem maradt, te tudva málod a sarat. Mindig lesz hozzám úgy szabad. Mert az idő szarad, és nézd, én is 30 lettem. A miskolci Nature-kort is soha nem felejtem. Nem én voltam a sztár a téren, de tudom, hogy merőben. Más lenne az életem, ha nem faragsz rockstart belőlem. Már elmúltam 30, felnőtt a gyerek. Velem együtt nőtt fel a telep. De tudod, mindig szerettelek. Hozzád mindig hű leszek. Már elmúltam 30, felnőtt a gyerek, velem együtt nőtt fel a telep. De tudod, mindig szerettelek, hozzád mindig hű leszek. Hogy hányszor rúgtak belém a földön, hányszor mondtam azt, te lépek, mert az élet csak egy börtön. Mit csináltál rögtön, mikor azt hittem, egy szenny vagy? Rám küldted a kentit, aki üvöltött, hogy meccsna. Mindig egy nyelvet beszéltünk, itt törtük minden csontom. A Miskolci gyerekeknél nem láttam betegebbet, mondom vissza. Gógyi mellé mindig jó szív, basszol, szóval minek kicifrázom, tesó, jó, itt az volt. Tudjátok, miről beszélek, hagyd ne mondjak neveket. Festéket, bortestéket vedeltem már veletek, itt meg tanultam, hogy nem mindenki egyért, hanem mindenki egy irányba megy. Szóval köszi, de szavamra nem leszek hálátlan. Jedinek nevetél, de nem bántam meg, hogy átláttam. És ha még engeded, egy dolgot kérhetek, mikor visszanézel, ne bennem lásd a példaképedet. Már elmúltam 30, felnőtt a gyerek, velem együtt nőtt fel a telep. De tudod, mindig szerettelek, hozzád mindig hű leszek. Már elmúltam 30, felnőtt a gyerek, velem együtt nőtt fel a telep. De tudod, mindig szerettelek, hozzád mindig hű leszek. Mesélj nekem kérlek egy kicsit a klip elkészültéről. Ha jól tudom, akkor nyár elején kezdtétek el forgatni. Milyen stábbal dolgoztál?
milyen helyszíneket vontatok be a forgatásba, és miért pont ezeket? Hát, az úgy indult egyébként, hogy június elején, tehát, hogy még nagyon nyár volt, látszik a klipben is, hogy még a Tatlitában, pár nem nagyban, kezdtük el csinálni. Jó barátaimmal Müller Anna volt a legfőbb, hát nem is tudom igazából, minden az egésznek, tehát hogy nagyon sokat agyalgattunk együtt, nagyon sokat jött velem, nagyjából az egészet ő is forgatta le, nagyon sokat filózott rajta, hogy mit kéne, hol kéne, hova menjünk, tehát nyilván voltak fix csapásvonalak, amiket szeretnék, tehát ilyen Győri kapu, Faktori, tehát hogy ezek nekem a mindeneim, ugye ott nőttem fel, meg azért a Faktorinak is a Miskolci repületben nagyon-nagyon nagy szerepe van, meg volt, tehát ezeket én akartam mindenféleképpen, utána meg gondolkodtunk, hogy de mi lehet még az, ami esetleg tehát, hogy jól tud mutatni, esetleg jól tud kinézni, és akkor voltunk Lilafüreden, nem is tudom, Tapolcán, tehát elmentünk egy csomó helyre, aztán így a végére meg az egész teljesen így levágódott, hogy úgy voltunk vele, hogy hát jó, szépek lettek a képek, jól néz ki, jól mutat, nagyon jó tényleg, de nem azt az attitűdöt hozza. Tehát, hogy nem volt benne meg az, hogy itt most tényleg lakótelefon, hogy itt most tényleg 1998 van, és ezeket inkább ki is dobtuk. Annán kívül még egyébként dolgozott velünk Bátori Boti, aki nagyon sokat segített, Rutkowski-től is kaptunk egy pár nagyon jó drónfelvételt, illetve Misi Lacinak kell még hatalmas köszönetet mondanunk, mert hogy ő meg aztán ugye a videónak főleg az utómunka részében, mind a mellett, hogy egyébként ő is vett fel részeket, meg forgatott velünk, dolgozott nagyon sokat, tehát ahhoz, hogy ez a videó ez így nézzen ki, az elsősorban ez neki és Annának az érdeme. Hát szinte egy városimás videónak is szerintem nyugodtan elmenne. Miért pont a 90-es évek vége, 2000-es évek elejét akartad megidézni? Hát engem zeneileg is, meg úgy az életem során szerintem az hát hogy most lehet mondani valamit, hogy hova tekerném vissza az időt, vagy mi az, ami hiányzik, akkor talán ezt mondanám. Tehát, hogy akkor volt szerintem nem csak Miskolc, hanem nyilván világszinten ennek a jellegű hip-hopnak a hát fénykorát, ha mondhatom, mert tényleg akkoriban voltak Miskolcon is a legnagyobb rap jamek, az ifi házas bulik, az összes Faktori, akkor ugye tolták Subáék, Saberék, Optiék és még sokan mások, akik így holnap estig lehetne sorolni egyébként, Propeller Records, mi is csináltuk az Ultimate Chavo, tehát hogy akkoriban volt az, amit én úgy igazán megszerettem a hip-hopban, hogy nagyon jó bandázások, nagyon jó közösség, nagyon jó partik, nagyon jó koncertek, és hát nekem ez így hiányzott. Zeneileg is, úgy látványban is, meg úgy érzésben is, és azzal, hogy most ezt megcsináltuk, úgy vagyok vele, meg úgy gondolom, hogy nem csak magamnak, de ezeknek a srácoknak is tudtam valamit visszahozni belőle egy csöppet. Mi és hol veszett el, hogyha talán nevezhetjük ezt aranykorszaknak, azóta mi történt tehát? Semmi, az emberek felnőttek. Egyszerűen felnőttek, család lett, gyerek lett, fontosabb a munka, a megélhetés, elmentek messzire, sokan, nagyon sokan külföldön, tehát igazából ez a generáció felnőtt is, és nem maradtunk benne. Te maradtál? Hát igen. Mi köt egyébként Miskolchoz? Tehát nyilván 100 millió dolgot fel tudunk sorolni ilyenkor, de te hogy tudnád megfogalmazni, mi köt a legszorosabban Miskolchoz? Minden. Konkrétan minden. Tehát tényleg olyan szinten vagyok lokálpatrióta, hogy éltünk több évet külföldön, de egyszerűen minden nap az volt, hogy ezt és mondom, jöjjünk már haza, nem jó itt. Jó, de jó a pénz, de nem, jöjjünk már haza, jöjjünk, és akkor hát itt vagyok megint. De én nem tudom egyszerűen elképzelni máshol. Tehát, hogy mondhattok nekem akármit. Hát neked Miskolc kész. Itt van minden, itt vannak a barátok, itt van a családom, tehát egyszerűen itt van minden. Tehát, hogy minden ide köt. Hát meg a DVTK, azért elég sok kép készült a DVTK stadion környékén. Volt neked korábban már klipped, készült a DVTK-val. Igen, több is egyébként, tehát az ugye még a rap csapatunk az Ultimate Chavókkal, ami már mostanában azért annyira nem aktív, azzal is csináltunk többet, szólóban is, meg igen, tehát mostanában már azért nem jellemző sajnos, de régebben egyébként nagyon aktívan látogattam ám a mérkőzéseket idegenben is, itthon is mindenfelé, tehát azért onnan is elég sokan ismernek, hál' Istennek, meg én is ismerek onnan így elég sok arcot, meg ott is nagyon sok barátot szereztem, de igen, tehát nyilván a Diózsgyőr is, de hát az csak egy, nem is tudom, egy pont az én. Küzdősportot mondtál, focisztál is egyébként? Hát igazából csak ilyen iskola, tehát ilyen hobbi szinten. Tehát nem, én a fociban a legjobb néző vagyok egyébként, tehát hogy így nagyon megszakértem, nagyon szeretem, de nem vagyok azon a játékos.
ilyen elemző néző vagy, vagy aki tombol a mérkőzés alatt? Változó. Kint élőben nyilván a tombolok is nem foglalkozok azzal, most éppen mi történik. Tehát, hogyha leülünk TV elé meccset néznek, meg hát nyilván a szakértőzés megy. Hát vagy nem. Hát pont jó ez a szemüveg, és taktikai variációkat elemzem. Így is van. Lehet, hogy egy mágnes táblát is kéne hordjak magammal mindenhol. Na, majd legközelebb kirakunk egyet. Köszönöm szépen. Tervekről tudsz valamit mondani, akár rövid távon, akár hosszabb távon, új klippel, új dalokkal? Milyen, hát a szóló dolgaim, igen. A szóló dolgaim ezek olyanok, hogy azokkal úgy nem tervezek. Azok úgy jönnek, és akkor én megcsinálgatjuk, vagy nem, és akkor sincsen semmi. A zenekarra nyilván másabb, tehát azzal még idén van 3 koncertünk, azzal is készülünk új klippel, lesz jövőre új lemez, tehát a terv egyébként az, hogy csinálni, menni minél több koncertre, minél több ember elé, hogy minél többen lássák, hogy vagyok, hogy vagyunk, hogy csináljuk. Terjedjen a szó. Így van. Így is van. Rendben. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Önöknek pedig köszönjük a figyelmet, minden jót, viszontlátásra. Mentó Kft. Törődünk a környezetünkkel. A kultúra és a tehetségek elkötelezett támogatója.